Maradjatok, maradjon csend. Na Bélaim, szóval kaptam egy üzenetet az egyik haveromtól, arról van szó, hogy kell igyak egy sört. Szabolcs, Halva Szabolcs. Kérem szépen, és én arra gondoltam, hogy innék kettőt, ha már hívott egyet, én innék kettő mérbe. Lebirkozom, kérem szépen, és küldenék még 3 embernek. Hát az egyik Kis Csaba lenne, a másik Pator Adriana Ina elmondva, meg a másik Sajt Orbán Attila lenne, kérem szépen. És akkor most neki fogok 2 csöcsnek meginni, kérem szépen. Erőt egészséget! Hajrá, szívem! Jó kemény! Jaj. Úristen. Az igen, bassza meg! Megcsináltam! Minden jó nektek!